Kenu egyesek következnek. Belica Béla, aki egy bronzérmet szerzett, kellemes meglepetésre, mert valljuk be, ő ugyan azt mondja, hogy ő várta magától ezt az eredményt, sőt, ha nem a szélén megy talán, mondta Belica Béla, talán még többre is képes lett volna, onnan azonban nem tudta áttekinteni a mezőnyt. Nos, erre most nem kell panaszkodni a Bélának, mert a 4-es pályán evez, tehát a középső 3 egyikén. Itt az egyesen a kanadai Steve Giles, aki már régi-régi versenyző, nagyobb sikert viszont nem mondhat el magáénak. A világbajnok, mármint ezren világbajnok Andreas Dittmer a 2-esen, Christian Fredriksen a Dánból lett norvég, ez fura dolog, de így van, korábban dán versenyzőként jelentkezett, 4. volt az Európa-bajnokságon, 5. tegnap ezren. Itt van Belica Béla, aki tehát bronzérmes volt ezren. Az Európa-bajnokságon Kolonics György lett bronzérmes a rövidebb távon, most nemrégiben, július elején. Itt van Andreas Dittmer, tehát föntről lefele mutatták a mezőnyt. Giles a kanadai, fönt pedig az orosz Fomicev a 9-esen, Mihailo Slivinski, 2 Slivinski van az ukrán csapatban, az egyik kajakos, Mihailo Slivinski a 8-ason, a spanyol Crespo a 7-esen, Buhalov a 6-oson, ő az Európa-bajnok, és ezren 4. lett, tehát tessék figyelni, Buhalov a 6-oson, Martin Doktor, aki Európa-bajnoki ezüstérmes, és tegnap ezren is ezüstérmes lett, az 5-ösön, és egyenlejjebb Belica Béla. Tehát ott közép ütte ki 3 nagy. Belica némi előnnyel a fölötte evező Doktorral és Buhalovval szemben, ezzel szemben hatalmas iramban indította meg a hajót Andreas Dittmer, a tegnapi világbajnoki cím győztese. Ennek ellenére Belica Béla vezet, mint egy fél hajó hosszal, vagy tám van az 3/4 is Martin Doktorral szemben. Úgy látom, ő halad a 2. helyen, Buhalov a 3., nagyon erős Buhalov a végén, és Andreas Dittmer, aki tegnap meglepte, a célban lepte meg Martin Doktort, valamelyest leszakadva, de ő végig veszélyes. Belica Béla halad az élen. Az ukrán Slivinski is nagyon jól jön, ott föntről a 2. hajó, de a kép most egy kicsit torzít. Tény az, hogy Slivinski a 2. Martin Doktor készül fölzárkózni Belicára. Hagyják kifutni a hajókat a képből, még mindig úgy látom Belica vezet, és most már jócskán túl vannak a féltávon. Tehát Belica Béla az első helyen, nagyon jön rá Slivinski. Kérdés, látja-e az ukránt? Látja-e? Egyre jobban megközelíti Slivinski, centiméterek vannak közöttük, és úgy látom, hogy Belica Béla mintha most venné csak észre, mert mintha beleerősítene, de Slivinski hatalmas csapásokkal húz, és teljesen együtt a 2 hajó, Belicának még mindig lehet néhány centiméter előnye. De centiméterek ezek, és nagyon jön fel az 5-ös hajó, Martin Doktor is. És úgy látom, hogy Belica Bélát most már Martin Doktor megelőzte. Slivinskivel küzd a 2. helyért Belica. Martin Doktor lesz a szám győztese, hiszen már 3 hajóval vezet, még egy ezüstérmet el lehetne csípni Béla, mindent bele. Martin Doktor a világbajnok, ez már bizonyos, és most 2. Belica Béla, így is nagyszerű. 3. pedig Slivinski. Nem indul rosszul ez a nap, 2 ezüstéremmel, Martin Doktor pedig most már másként mosolyog, mint tegnap, mert ráfagyott az arcára a mosoly, amikor egyszer csak észrevette, győztesnek hitte magát, amikor észrevette, hogy Dittmer megelőzte a célban. Hátul Belicát láttuk, ő bizony nem nagyon mosolyog. Én azt hiszem, hogy Béla titokban a győzelmet magáénak hitte, nagyszerűen evezett végig, Martin Doktor azonban káprázatosan. Féltávnál úgy jött el, és úgy hagyta ott a mezőnyt, inkább Slivinskitől féltettem verseny közben Belica Bélát, őt végül sikerült megelőzni, de Martin Doktor a távhoz képest igen nagy fölénnyel nyerte meg az 500 méter. És Belica a bronzéremhez szerzett egy ezüstöt, ami szintén nem csekélység. Itt most fordítva látjuk, ahogy már korábban is jeleztem, és valamelyest jobban, hogy Belica győzelme legalább, vagy Belica 2. helye legalább egy méteres volt, tehát nem volt az olyan szoros, mint hogy az élőkép mutatta.
Steve Giles a kanadai lett a negyedik, némi meglepetésre, és Buhalov nem volt sehol, az idei Európa-bajnok, a sokszoros világbajnok. A negyedik magyar ezüstérem most már lassacskán a nemesebb fémekre kéne áttérni, bár nincs baj az ezüsttel sem.